tanultuk azt, hogy tatárok milyen nagy kárt okoztak, tanultuk azt, hogy a törökök milyen nagy kárt okoztak. Na most ahhoz képest, amit az osztrákok okoztak, ahhoz képest ez a kettő együtt is nudli. Oké? Tehát történelmi hamisításról már biztos, hogy hallottatok, és igazából a legnagyobb kárt a magyar népnek az osztrákok okozták. Tehát például az osztrákoknak köszönhetjük a Trianont, nem a franciáknak, mert ha az osztrákok nem lettek volna a nyakunkon, akkor mi nem valószínű, hogy beszállunk a háborúba. És nem a magyarok akartak beszállni a háborúba, hanem nyilván az osztrákok szálltak be a háborúba. Szóval a lényeg az, hogy gyakorlatilag a Magyarországnak a legnagyobb kárt mondjuk az elmúlt 1000 évben, ugye mióta Magyarország létezik, az osztrákok okozták. Például ugye az alatt az időszak alatt néptelenedett el nagyon sok terület Magyarországon, nem a törökök alatt, csak úgy mondanám. Tehát ugye például azt tanultuk történelemből, hogy a Mohácsi vész ugye 1526, na most jó lenne tudni például azt is, hogy utána még a 30 évig a törökök nem is voltak Magyarországon, nem is tudtuk, érted? Tehát nem is voltak Magyarországon, tehát megvertek itt minket 1526-ban, és utána kivonultak Magyarországról. Tehát gyakorlatilag mi felkészülhettünk volna a következő 30 évben a törökökre, stb. Nem csináltuk, mindegy, és utána, tehát a törökök nem csinálták azt, hogy elnéptelenítették azokat a területeket, ahol uralkodtak. Hát ugye a félvilág itt a környékünkön a törökök uralma alatt volt, ugye egészen Egyiptomtól egészen idáig Magyarországig ugye az ő területük volt a törökök, és nem néptelenítették el, és Magyarországot sem néptelenítették el. Tehát nem véletlenül például miért nem? Hát nem tudom, tudjátok-e, hogyha például elmész Törökországba, akkor a magyarokat szeretik. Tehát ők nem ellenségnek tekintik. Elmész Ausztriába, ott a magyarokat ellenségnek tekintik, érted? A törökök sose tekintették a magyarokat ellenségnek. És például ott volt egy olyan, hogy a törökök, tehát nem azért, hogy a törököket most védeném, most ne értsétek félre, de ők azt akarták, hogy Magyarország az fizessen adót feléjük, és akkor nem szállták volna meg, és ugye nem fizetett Magyarország, illetve Lajos király volt akkor a király, és ő megtagadta ezt az adófizetést, utána elvesztették a csatát. Miért? Azért, mert Szapolyai nem jött oda a seregével időben. Ha a seregével oda jött volna időben, akkor nyernek a magyarok, simán egyébként, simán nyertek volna, mert így is határeset volt, ha a királyunk nem vesz oda, akkor lehet, hogy még így is győzünk. Na mindegy, szóval a lényeg az, hogy utána még 30 évig a törökök nem voltak itt, és nem tudom, tudjátok-e, hogy az osztrákok megállapodtak a törökökkel, hogy osszák fel Magyarországot 3 részre, hogy megszerezhessék az aranybányákat az osztrákok a felvidéken. Ugye ott voltak, nem tudom, tudjátok-e, hogy Magyarország, tehát gyakorlatilag abban az időben Európában nem volt olyan aranyékszer, vagy olyan arany, amiben ne lett volna magyar bányászatú arany, érted? Tehát Európában volt Nagy-Magyarország területén bányázták a legtöbb aranyat, és ugye erre fájt a foguk az osztrákoknak is, a törököknek is, de elsősorban az osztrákoknak. Hát most gondoljátok végig, hát miért nem mentek tovább a törökök? Ugye ott voltak Bécs falainál, és nem mentek tovább. Hát Mátyás simán elfoglalta Bécset,
de a törökök is simán elfoglalták volna. Miért nem foglalták el? Hát mert megállapodtak a törökök meg az osztrákok azzal, hogy felosztják Magyarországot, és ezáltal megszerzik az aranybányák jó részét. Világos ez? Tehát arra fájt a törököknek is, meg az osztrákoknak is a foguk a magyar aranybányákra. Oké? Na most, tehát a sógoraink azok a legrohadtabb ellenségeink voltak a történelem során, szó szerint. Szó szerint. Tehát most például, nem tudom, a tatárjárás, ha megnézzük, visszamegyünk, a tatárjárás az úgy zajlott le, hogy ide küldtek küldöttséget, hogy a magyarok, a magyar ilyen hercegek legyenek uralkodók nyugaton, mert a tatárok azok hunok voltak ugyanúgy, mint a magyarok. Érted? Hunok. És mint testvér népekhez jöttek, hogy engedjük át őket, sőt, ha segítjük nekik hát az áthadaladást, meg a micsodát, mit mondtál? Hadjáratot, igen, köszönöm szépen, akkor mondom, a magyar hercegek lehettek volna nyugaton az uralkodók. És képzeljétek el, ez úgy lett megakadályozva, hogy azok, akik elmentek tárgyalni, magyar küldöttség, azokat megölték. És nem zajlott le maga a tárgyalás. Nem zajlott le. És ezáltal nem tudott ez megvalósulni, és a király nem tudta, hogy a tatárok mit akarnak. Érted? És gyakorlatilag itt volt csata, ugye, mert volt a muhi csata, tényleg volt, de annak nem lett olyan következménye, mint amit itt tanultunk, mert nem ellenségeik voltunk a tatároknak, érted? Hanem testvérnép. Tehát olyan testvérnép volt nekünk a tatár, mint az osztrákoknak mondjuk a bajor, érted? Jó, tehát és ugye a törököket arról már beszéltem, és igazából, ha megnézzük, az osztrákok és a németekkel együtt, azok ugye a pozsonyi, az valami 800-900 környékén, 907-ben, igen, köszönöm szépen, tehát 907-ben ugye ők el akarták tiporni, ugye akkor még nem mondhatjuk, hogy Magyarországot, de mondhatjuk azt, hogy hát ezt a területet, ahol a magyarok éltek, és hát Hungáriát, igen, el akarták tiporni, de akkor is kik? Az osztrákok meg a németek, érted? Tehát állandóan, és akkor a hadsereggel vonultak föl, érted? És mégis a magyarok úgy megverték őket, hogy arrókódultak, aztán utána ugye sok száz éven keresztül, hála Istennek, nem ismertek velünk semmit se csinálni.